Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen, egy aktuális szerelmi jóslás. Mielőtt kitérnék a jóslásra, szeretnék valamit közölni veletek. Vannak új felvételeim, sőt az első ilyen felvétel már meg is jelent. Ezeken a felvételeken megmutatom, hogy milyen kártyáim vannak, hiszen én imádom őket, meg tetszenek a képek, szeretném mutatni, hogy tudjátok azt, hogy melyik pakliban, milyen kártyák vannak, hogy néz ez ki, sőt, még azt is elmondom, hogy mit jelentenek a kártyák, és akkor ez megkönnyíti a vásárlást, megkönnyíti azt, hogy tudjátok azt, hogy melyik kártya, ami tetszik nektek, melyik kártya, ami például nem tetszik, és ezek a videók most megjelennek rendszeresen. Bemutatom a Lönomárt kártyáimat, a cigánykártyákat, bemutatom a Kiper kártyákat, és természetesen a Táró kártyákat is. És örülnék, ha lenne érdeklődés, örülnék annak is, ha leírnátok a véleményeteket a kommentárban, hogy jónak találjátok-e ezt az ötletet. És most megnézzük azt, hogy mit mutatnak a kártyák, a három fontos kérdés, mi az ő gondolata, hogyan érzi magát, és mit fog tenni. Az ő gondolatai itt felül és alul jelennek meg. Itt ez a medve jelentheti az ő élet erejét, hogy most be tudja bizonyítani magát. De jelentheti a belső erejét is, a hitét, hogy lesz közeledés kettőtök között, hiszen itt látható a levegő eleme, a mozgás, a könnyűség és a kommunikáció, mert szeretne veled beszélni. Ez a medve lehet egy személy is, akinek szava van, a főnöke például, és ott is fontos, hogy megoldjon valamit, vagy beszéljen bizonyos témákról, ott is be kell neki bizonyítani magát. Most bepillantunk az ő érzelmi világába, ami itt bal oldalon látható, a kulcs azt jelenti, hogy ő magabiztos, de néha zárkózott, néha nyitott. Itt látható a szerelem, hogy ő szeret téged. Néha nyitott erről beszélni, néha zárkózott és nem beszél az érzelmeiről, amit viszont tervez, az egy utazás. Vagy arról van szó, hogy messze lakik és közeledik hozzád, útban van hozzád, hiszen szeret téged, vagy lesz egy közös nyaralás, és ezt tervezi. Mit fog tenni az itt látható jobb oldalon? Voltak köztetek nézeteltérések, de ő ezt le akarja zárni, és bízik abban, hogy lesz egy szerencsés fordulat. És megnézzük, hogy mit mutatnak még a képek, ami a mozgást, a könnyűséget, a kommunikációt jelzi. Itt újra megjelennek a madarak, tehát újra jelentik a levegő elemét, a mozgást, a vidámságot, a csevegést. Hol kell bebizonyítania magát, hol van szüksége az élet erejére? Ezek bizonyos kapcsolatok, vagy szerződések. Itt látható, hogy ő magabiztos, és miről van szó. Itt a ravasz róka jelenthet negatív gondolatokat, vagy érzelmeket, de inkább a múltat, hiszen ő ezzel a kulccsal ezt lezárja. És azt is jelenthetik a képek, hogy van egy hamis személy, a környezetében, aki figyelgeti őt, aki kíváncsi vagy gonosz, ezt a kapcsolatot lezárja, mert rájött erre. Ami a szerelmi dolgokat illeti kettőtök között, ő most hallgat még erről, mert ez a koporsó azt jelenti, hogy van egy kis szünet, amikor nem beszél érzelmekről, visszahúzódó, de lehet, hogy elvárja tőled azt, hogy te keresd a kapcsolatot, hogy beszélj vele, és te légy nyitott erről a szerelemről beszélni.
Persze a képek azt is mutathatják, hogy ő először lezár valamit a múltjából, például ezt a hamis kapcsolatot, és utána lesz nyitott érzelmekről beszélni. És a hajó, a remény, vagy az utazás. Megvan a remény arra, hogy a félreértések elmúljanak, hiszen a koporsóval ezt le tudja zárni, a kulcssal szintén le tudja zárni. Lehet, hogy nem is kettőtök között volt ez a helyzet, hanem itt egy hamis személy. Vagy az is lehet, hogy te korábban már rájöttél arra, hogy körülötte van egy hamis személy, ezt megemlítetted annak idején, azt nem hitte el, de most rájött, hogy igazad van. A szerencse, a csillagok, lesz egy fordulat. Minden olyan hirtelen jön. Itt is látható a kasza ugyanúgy, mint itt. Tehát lesz egy meglepetés, amikor nem is számítasz erre, és itt van a szerencsés fordulat. Persze a kasszával le lehet bizonyos dolgokat zárni. Milyen érdekes, ugyanaz a kártya kombináció, mint itt a kasza és a csillagok, a kasza és a csillagok. Lesz egy szerencsés fordulat, van hirtelen. És a félreértések. Itt megjelenik a nyilvánosság. Én nem hiszem, hogy a nyilvánosságon vitáztok. Inkább arról van szó, hogy ő nyíltan kimondja azt, hogy hibázott, és majd lesz egy meghívás, megjelentek a nyilvánosságon. Az ő aktuális energiája, itt van a hűség, de lehet barátokról is szó, hogy azokkal tartja a kapcsolatot. Esetleg utalhat házi állatokra. A te energiád, ez a hegy, lehet egy hegyvidék is, hogy szeretnél kiruccanni a hegyekbe, de azt is jelentheti, hogy valami még nyomaszt téged, vagy úgy érzed, hogy nála ott van ez a szikla, a hideg-rideg tartása, hogy ő még olyan visszahúzódó. De hamarosan közeledik hozzád, útban van hozzád. És ez volt ez az általános kivetés. Amennyiben tetszett a videó, örülnék annak, ha lájkolnád, vagy jelentkeznél a csatornámra. Leírhatod a véleményedet a kommentárba. Köszönöm szépen! És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dender Rá!